Sziasztok! Ma folytatom a tördést Total War Dividend Conquer végigjátszásomat Vasudvardal, és itt maradt abba, hogy elfoglaltam Sarumannal Kirigatolt, és ugye meg is kapta a trétet ugye a Plunderer of Kirigatol, és ugye el akarom foglalni ezt a Rünn város, plusz ugye Kirigatolt, nem, bocsánat, Gober Mirlondot. Ezzel a sereggel irány... az a sereg valójában maradhatott. Ó, itt van két sereg. Az gáz. Nagyon gáz. Várjunk, itt nekem valahol még... Igen, itt egy seregem. Ja, troll sereg. A troll sereggel irány erre. Meg kéne támadj... nem, nincsenek ballistáim, az a baj. Nem, bár itt vannak. Ezeket a seregeket, ha legyőzném, akkor nagyjából a rünök... Hát... Oké, okay, ezt nem kellett volna, de mindegy. Irány erre. Itt van még ugye egy csomó ellenséges csapat. Irány ide. Itt ugye vannak ellenséges csapataik, azokat a trollokkal győzném le. És itt ugye átképzés. Rendben. Na jó, kezdem akkor ugye azzal, vagy folytatom azzal ugye, hogy megindítom a támadást a vár ellen, vagy város ellen. És a csatát lejátszom, mivel kicsit sokan vannak. Meghalt egy pikás baráti tűzben. Lol. Oh. Hello. Az az egység valamiért úgy döntött, hogy kijön. Ja, valamiért ezek úgy döntöttek, hogy kijönnek. Ám bár a számszeriászok lemészárolják őket, hát... nekem oké amúgy, egy egységgel kevesebb. Valójában az lenne a legjobb, hogyha még küldene az AI egységet ki. Oké, ugye lassan, de visszavonulnak a főtérre. Amúgy meg lehet, hogy azért jött ki ez az egység, mivel a ballista eltalálta őket. És az AI meg ugye úgy döntött, hogy meglőttél, akkor kimegyek. Oké, éppen, hogy elég volt a lőszer ugye, hogy betörjék a kaput. Rendben, berzerkerek előre. Vargok szintén. Nazgaj szintén. Pikások ide. Urukhágy gyalogosok ide. Igazából elég egy varg egységet előre küldeni.
Oké, okay, jászokat ugye fel a falakra, és lőni kell az itt lévőket. Akik ugye mindenáron azon vannak, hogy áttörjenek a berserkereken, ami nem hiszem, hogy összejön. Oké, okay, trollok szintén ide. Nagyon jók ugye szétnyomni a formációkat. Plusz ugye az Uruk-hai gyalogosok meg pikások szépen mennek a főtér felé. Oké, okay, bár a berserkerek egy kicsit nagy veszteséget szenvednek el. Ám bár megjöttek a trollok. Oké, okay, irány előre. Az a Southron Defenders-t meg kéne dobálni bombákkal. Rendben, némi Samsriya szintén ide. Itt van egy csapat bodyguard, ugye? The battle is very much in our favor. Victory will be ours. Oké, okay, és ezzel a két Samsriyász egységgel meg ezeket kell itt hátba lőni. Southron Defenders és a Lökerén Bodyguard.
badly bloodied. They have lost half their men. Igen, a szamszeriászok gyorsan lemészárolják őket, és eddig csak 4%-ot veszítettem el. Command of the city. Oké, a szamszeriászok ne lőjenek többet, és nazgáljok ide. Plusz ugye igazából ennyi volt a harc. Eddig 6%-ot veszítettem. Oké, tábornok ugye meghalt. És... már csak ez a néhány Dragon Guard van, vagy... na, volt még ugye valami Southron Defender, de kb. Azokat is pont levágták. 102 veszteség, az tűrhető. Automatikázáson több lett volna. Oké, itt ugye Xant Anuit. Valójában ezt is lejátszom és elfoglalom, ja. Nem folytatom az ostromlást, hanem lejátszom a csatát és elfoglalom. Mert ha nem, akkor ugye csak az lesz, hogy megtámadnak és hidas csatát kell lejátszodjak. Ahhoz meg igazából semmi kedvem. Oké, az ellenség valójában a főtéren van, szóval közelebb lehet menni. Oké. Gond az, hogy itt rengeteg a torony, mert ugye ez egy kastély, nem város. Kastélyuk ugye több toronnyal vannak védve. Sajnos. Persze, akkor sajnos, hogyha én vagyok a támadó. Oké, ugye sokkal kevesebb lőszer kellett, hogy lerombolják, vagy betörjék a kaput. És most még le tudok rombolni szerintem néhány tornyot is. Hát, egy lövés nem sebez valami nagyot. De talán két torony meg lesz. Talán van annyi lőszer. Bár... nem, nincs annyi. 80%. Bár legalább egy toronnyal kevesebb.
Ám bár ez itt íjász torony, ez ballisztás torony. Continue like this, we will smash the enemy. Okay, ez a csata veszteséges lesz, ami valójában annyira nem gond, mert ugye, ha most nekem itt egy kicsit nagyobb lesz a veszteségem, az azt jelenti, hogy az ellenség nagyobb eséllyel támadja meg a várat, és be tudom majd aprítani a csapataikat, ugye, ami a környéken van. Oké, a pikások nagyjából el is intézték a szekereket, ami nagyon jó, mondom, elintézték, na végre. Várjunk egy csapat, berserkert felküldök a falra. Oké, nem itt akarnak felmenni, hanem ott, szóval mindegy. Irány a főtér. Hogy a fe... Hogy a fenébe halt meg egy számszeríjász? Előnek egész eddig a tornyok, mi a fene? Oké, kicsit nyomulni kéne. Ezek az íjászok ugye, igazából nem az íjászok okoznak veszteséget, hanem a tornyok. Gond az, hogy még ezek a tornyok is aktiválva vannak, és ballisztás tornyok, bakker. Jó, berserkerek erre. Az itt lévő íjászok ugye legyőzve. A tornyok már nem lőnek tovább. Már csak a főtéren vannak ugye a tornyok. Ojojoj. Nagyon komoly veszteséget okoznak. Oké, tábornok meghalt. És igaz ugye, hogy
feladni nem fogják. De be vannak kerítve. Bakker, halljál már meg! Na végre. Te jó ég! Oké. A tornyok azok nagyon nagy veszteséget okoztak. De ahogy mondtam, a veszteség igazából nem számít, mert így most meg fogják támadni ugye a várat. Biztos vagyok benne, hogy megtámadják. És valójában visszaverni az ellenséges seregeket nem lesz nehéz. Azrundi Defender győzött. Listen up. Get ready for fighting. Listen up. Oké, és ugye folytassuk azzal, hogy legyőzöm az ellenséget ugye Uglukkal, Gobel Mirlond városánál. És ugye ezzel megszerzek még egy területet a fekete Numenóroktól, ami nagyon jó lesz. Oké, az ellenséges erősítés az pont, ha a sereg, úgymond inkább kisebb csapat hátába jön, szóval pont szemből jönnek, az a legjobb. Oké, én ugye lövöm is őket az íjászokkal. És az ellenség megindul. Bár mivel csak gyalogságuk van, így van idő lőni őket. Oh, wow. Látszik, hogy ugye kicsit gyengén céloznak a számszerű jászok, de még így is nagyon nagy veszteséget okoznak. Oké, az ellenségnek van olyan, hogy Beruti az Watch, szóval vargok előre. Oké, amennyiből lehet ugye ezt az ellenséget be kell ugye keríteni teljesen és legyőzni őket. Hogy ne kelljen ostromoljak. Csata után ugye csak besétálunk a városba és easy.
Oké, ez a Nardutari kettség nagyon el akarja kapni a martalócokat. Meg a Household Guard. Oké, bár egész addig még a tábornokok életben van, addig nem nagyon fogják feladni. Oké, azt a Samsriász egységet ugye jobb oldalról és bal oldalról le kell rohamozni, plusz... itt van ugye a Nardutarik, be vannak kerítve, szóval sokáig nem húzzák. Oké, egy kapitány meghalt. Captain Astamir. A tábornok ugye az itt van. Ha ő meghal, akkor az egységek elkezdik feladni a harcot. Wow. Egyből véres lett, mert ugye a berserker csapkodja hátba. Igen, egész addig még az a csávó életben van, addig majdnem mind halálig harcolnak. Oké, tábornok meghalt, és az ellenség... Igen, egyből megtörtek az egységek, kész vége. Ott még maradt egy íjász, mi a fene? Haha, lol. Mázlista. Hagyom, hogy elmeneküljön, egye fene. Kemény hatan maradtak. Tökéletes. Ez ugye egy csúnya mészárlás volt. A legjobb az egészben az volt ugye, hogy nem volt lovasságuk, és a Samsriászokkal rendkívül nagy veszteséget lehetett okozni. Mert ugye az én Samsriászaim igazából egy kis magaslaton voltak. Nem volt annyira nagy magaslat, de azért számított egy keveset. Tökéletes. Tökéletes. Ó, igen, van ugye... Lesz egy ostromom Barad-hárnál? Á, mondjuk nem biztos, mert ugye elfoglaltam Gobel Mirlondot, így... igazából a fekete Numenorok már nem határosak Barad-hárnal. Orks! No sleeping here! Orks! Oké, azt hiszem jöhet egy körváltás.
ready for fighting. Várjunk. No sleeping here. Listen up. Irány ide. Kell még egy ilyen. Még egy varg. És... azt hiszem ennyi. Kéne két extra berserker. Két kör ott megadják magukat. Oké. Okay. Legyen egy körváltás. Lássuk ugye, hogy mit lépnek a népek. Igen, meg is támadják Gobel Mirlondot. Hmm, 2000 arany ajándék, ugye? Vagy dénár. ...50% kultúra, szóval még várnom kell a Drill Square megépítésével. Oké, Tranduli csarnokából irány erre. Oké, trónsereg ide, és... oh, hello! Rendben, harcra fel, trónsereggel. Két ellenséges sereg ellen. Ha le tudok győzni ezzel a trónsereggel egy olyan négy ellenséges sereget, akkor nagyon okés. Fejlesztett páncélzat és fegyverzet, ugye? Oké, okay, a szekereket el is intézték, nagyon jó. Az ellenséges kapitány ugye meg is halt. Így van esélye, hogy gyorsabban megtörnek. Új, még van szekér? Új. Hát már valójában a szekereket másodpercek alatt elintézik a trollok. Lost half their men.
Oké, eddig 6%-ot veszítettem el. Oké, valójában az íjászaik ugye nem annyira erősek, de a folyamatos lövések azért számítanak. Oké, ez a rengeteg lovas... Igen, a rohamozásuk az valójában erős, szóval ugye a lovas roham az képes megölni a trollt. Ami logikus, mert ugye futnak előre tartja a lándzsát és beleszúrja a trollba. Ja, az van esélye, ugye, hogy belehal. Ja, ott is meghalt egy troll a rohamba. Wow. Meg még egy, azt hiszem. Oh, wow. Igen, a lovas roham az erős a trollok ellen. Persze utána a trollok elég gyorsan szétverik a lovasokat, de mondjuk ez logikus, mert ugye belerontanak a trollokba, belefúródik a lándzsa a trollba, van esélye, hogy belehal. Persze utána, hogy aki nem hal bele, ugye amelyik troll nem hal bele, az egy-két ütéssel ugye repíti össze-vissza a lovasokat. Egyet-kettőt ugye üt a troll, aztán a lovasok csak úgy repülnek össze-vissza. Lovastól, mindenestől. Hiába van nehéz páncél, ha nincs, semmit se számít igazából egy troll ellen. Kivéve, hogyha mithrilből van. Ja, ott megint meghalt egy troll, oh wow. Igen, a lovas roham az nagyon erős a trollok ellen valójában. Persze utána másodpercek alatt halnak meg a lovasok. Nem mint egyes totálvorokban ugye, ahol a troll megüti a lovast azzal a nagy bunkóval, és nem történik semmi. Mert ugye 50 életerőből még maradt 45. Vagyis bocsánat, még maradt 5, elveszített 45-öt. Szóval túlélte. Az, hogy egy troll fejbevert egy ilyen jó... Nem is tudom... 100 kilós fával, vagy bunkós botta a lovast. De ugye még maradt 5 életre, szóval... Ja, olyan, mint a Cségóban, amikor ugye fejbe lőnek, aztán marad 5 HP-d és futsz tovább. Annak ellenére, hogy fejbe lőttek. Skábe olyan a Warhammer is. Egy 100 kilós bunkós bottal egy troll fejbe vágja a lovast, de még maradt 5 életre, szóval még igazából életben van. Na meg ugye, ami a legeslegjobb a tördésben, amikor a trollok ugye rohamoznak, nem tudják megállítani őket a gyalogosok. Mennek át rajtuk, az kész.
Oké, amúgy igazából végük van. Ja, az egyetlen rohamozás volt az, ami ugye veszélyes volt a trollokra. A rohamozás az ugye képes megölni a trollokat, ugye a lovas roham. De közelharcban mészárolják a lovasokat a trollok. Oké. Két seregnek annyi. Bár 60 veszteség, wow. Van az egyik egység, a legtöbb ölés az 200. Pont 200, az szép. Se több, se kevesebb. I will not waste work. Get ready for fighting. Okay. Ezzel a sereggel irány ide. És arra gondoltam, hogy I will not waste words on you. Ezeket itt legyőzném. Oké, ezeket még legyőzöm ebben a részben, és zárom a videót. A következő rész pedig azzal kezdem, hogy körváltás, és lehet, hogy valahol ugye megindítják a támadást. Nagy valószínűséggel Gobeltól falasznál. Oké, térjünk ki ide. Oké, az ellenség áll egy helyben, ami nagyon jó. Irány ide, és azt hiszem meg tudom szerezni a magaslatot. Nem biztos. Gondoltam, hogy az ellenség azt fogja csinálni, hogy vonul vissza, de mégsem. Vagyis, de azt csinálja, oké. Oké, lőjük az ellenséges számszerű jászokat. Vagy ugye íjászokat. Ja, ez csúnya mészárlás lesz. Oké, támadni kéne az Inasrimet. Pont, hogy megfogtam a izét, a lovasrohamot. Oké, az jó volt. Oké, számszerű jászok ide. Ne blokkolják őket a gyalogosok. Oké,
És... lőjük őket. Nem is megyek rá a vargokkal a izére. Az íjászaikra. Hát hihetetlen, hogy mennyire szaladgál össze-vissza azokkal a lovasokkal az AI bakker. Neki nem kéne épp ennyire jól használnia. Na, végre levágták őket. Oké, ugye az ellenséges tábornok életben van, de az ellenséges egységek megtörnek. Ugye, ami azt jelenti, hogy a tábornokuk nem ad valami komoly morál bónuszt. Csak egy átlagos tábornok. Semmi extra képességgel. Oké, és ha mindedig az végük? Várjunk. Végük. Igen, 113 veszteség. Nagyon jó volt amúgy. A számszerű íjászokkal nagyon jól lehetett ugye leszedni az ellenséges íjászokat, mivel magaslaton voltak. Egészségemre köszönöm szépen. Ez már ugye izé... ez már... allergia. várjunk, Carvaradból vissza kéne jönni ide. Innen. Innen küldök némi erősítést ide. Carvaradból pedig vissza Logardba és Bur Sautisba, hogy átképezzem az egységeket. Ja. Na jó, legyen akkor az ugye, hogy zárom a videót, és Gobeltól Falasz ellen lehet, hogy megindítják a támadást. Ja. Köszönöm a megtekintést, hamarosan folytatásra kerül, sziasztok!